Tudja, hogyan szerezhet védjegyoltalmat? Hol szeretne védjegyoltalmat szerezni? Milyen áruk és szolgáltatások tekintetében szeretné védjegyét használni? Jó napot kívánok! Szeretném, hogy a megjelölésem jogi oltalomban részesüljön. Hogyan tudom ezt megvalósítani? A védjegy segít abban, hogy a kereskedelmi forgalomban az egyes áruk és szolgáltatások egymástól megkülönböztethetőek, illetve azonosíthatóak legyenek. A védjegyoltalom tehát nem magát a terméket vagy szolgáltatást védi, hanem megkülönbözteti azokat mások áruitól vagy szolgáltatásaitól, így nagyon fontos, hogy rendelkezzen megkülönböztető képességgel. Csak a megkülönböztetésre alkalmas megjelölések tudják betölteni a forgalomban a védjegy funkciót. Annak elkerülése érdekében, hogy megjelölése sértse más korábbi védjegyét, vagy más lajstromozásra bejelentett megjelölését, érdemes a már lajstromozott védjegyeket, illetve védjegybejelentéseket tartalmazó adatbázisokban előzetes kutatást végezni. Ilyen a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala e-kutatás adatbázisa, vagy például a TMView adatbázis. Ezekben a nyilvántartásokban a Magyarországon oltalmat élvező nemzeti, nemzetközi és Európai Uniós védjegyeket is megtalálja. Abban az esetben, ha megjelölése azonos vagy összetéveszthető egy már korábban lajstromozott védjeggyel, az azzal a kockázattal jár, hogy egy esetleges felszólalás esetén végül elutasításra kerül a védjegy bejelentése. Ne feledje, hogy védjegye abban az országban vagy országokban élvez oltalmat, ahol annak lajstromozására sor került. Mi a következő lépés? A védjegy lajstromozási eljárás megindításához nyújtson be védjegybejelentési kérelmet. Ezt megteheti elektronikus úton, vagy a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapján megtalálható formanyomtatvány papíron történő benyújtásával. Mit kell tartalmaznia egy védjegybejelentési kérelemnek? A védjegybejelentési kérelemnek tartalmaznia kell utalást a védjegyoltalom iránti igényre, a bejelentő nevét, címét, azonosításra alkalmas adatait, a megjelölést és a megjelölés típusának feltüntetését, az árujegyzéket. Kizárólag a cégem nevében, vagy akár magánszemélyként is benyújthatok védjegy lajstromozása iránti kérelmet. Akár természetes személy, akár jogi személy kérheti a védjegy lajstromozását. Fontos, hogy a kérelemben bejelentőként feltüntetett személy lesz a védjegy jogosultja. Szükséges jogi képviselőt megbíznom? A védjegybejelentés benyújtásához nem kötelező jogi képviselő közreműködését igénybe venni. Abban az esetben, ha képviselő közreműködésével jár el, győződjön meg róla, hogy a megbízott képviselő jogosult és alkalmas védjegyügyekben harmadik személy hatóság előtti megfelelő képviseletére. A Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala nem ajánlhat konkrét képviselőt a bejelentőnek, ám segítséget jelenthetnek a hivatal honlapján a hivatásos képviselők menüpont alatt elérhető információk. A megjelölésem nevet, illetve ábrás elemet egyaránt tartalmaz. Milyen megjelölés típust válasszak ki a bejelentési kérelmemben? A megjelölések különböző típusokba sorolhatók. Például a szó, illetve szóösszetétel kategóriákba tartoznak azok a megjelölések, amelyek egy betűből, számból, egy szóból, szókombinációkból, egyéb alapvető karakterekből állnak. Ha megjelölésünk az alapvető karaktereken kívül grafikus elemet, stilizálást, színelemet is tartalmaz, akkor már ábrás megjelölésnek minősül. Az ábrás védjegy kizárólag ábrából, ábrákból, vagy szó és ábrás elem kombinációjából állhat. További információkat a különféle megjelölés típusokról a honlapunkon talál. Már korábban említésre került az árujegyzék, tehát az áruk és szolgáltatások listája. Hol találom meg ezeket? Az árujegyzék azoknak az áruknak, illetve szolgáltatásoknak a felsorolása, amelyekkel kapcsolatban a megjelölésre a védjegyoltalmat igénylik. Az osztályozás a bejelentő által szabadon meghatározott árujegyzékbe tartozó áruk vagy szolgáltatások besorolása. Az árujegyzék összeállításában a nizzai osztályozás lehet segítségére, amely az STNH oldaláról is elérhető. Az árujegyzék elkészítése szempontjából segítséget jelenthet a TM Class adatbázis. Mennyi ideig áll oltalom alatt egy lajstromozott védjegy? A lajstromozott védjegyek oltalmi ideje a bejelentés napjától számított 10 év.
Az oltalom további 10 éves időtartamokra, korlátozás nélkül megújítható, feltéve, hogy időben befizetésre kerül a megújítási díj. Mennyi időt vesz igénybe egy védjegy lajstromozása? Magyarországon a lajstromozás időtartama az alaki érdemi vizsgálattal együtt átlagosan 7 hónap. Hiánypótlás, további pontosítás, felszólalás esetén az eljárás meghosszabbodhat. Ha a megjelölés megfelel a védjegyként való lajstromozás feltételeinek, a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala meghirdeti a védjegybejelentést a szabadalmi közlöny és védjegyértesítőben. A meghirdetés napjától kezdődik a felszólalás benyújtására rendelkezésre álló 3 hónapos határidő. Amennyiben nem nyújtanak be felszólalást, a 3 hónapos határidő elteltét követően a védjegy lajstromozásra kerül. Fontos, hogy a védjegyoltalom a lajstromozással keletkezik, de mindig a bejelentés napjára visszaadó hatállyal. Mennyi az oltalomszerzés díja? A bejelentési díj mértéke függ attól, hogy kérelmében hány áruosztályt jelöl meg, továbbá, hogy gyorsítottan vagy különleges gyorsítottan igényli az eljárás lefolytatását. Ha megkívánja újítani védjegyoltalmát, a már említett megújítási díjat kell megfizetnie. A védjegybejelentési díjakról és a pontos fizetési módokról a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapjáról tájékozódhat. Általánosságban elmondható, hogy a megfizetett díjak nem visszatérítendőek. Legyen körültekintő a harmadik féltől érkező félrevezető díjfizetési felhívásokkal kapcsolatban. Ha ilyen jellegű felhívást kap, kérem keresse fel a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatalát. Miért előnyös számomra, ha védjegyoltalmat szerzek? Nem kötelező egy megjelölést védjegyként lajstromoztatni, azonban az irányadó jogszabályok szerint a megjelölés védjegykénti lajstromozása kizárólagos jogot keletkeztet a jogosult számára. Ha már oltalom alatt áll a védjegyünk, egyszerűbb fellépnünk egy esetleges védjegybitorlással, vagy az oltalomból eredő jogokat sértő egyéb magatartásokkal szemben. Tehát a védjegyként való lajstromozás szempontjából legfontosabb követelmények: megkülönböztető képességgel rendelkező megjelölés kiválasztása, korábbi védjeggyel való ütközés ellenőrzése, megfelelő árujegyzék megadása, az oltalom terjedelmének meghatározása, a bejelentési kérelem benyújtása, végül a bejelentési díj megfizetése. Ha további információra lenne szüksége a védjegyeljárással és a védjegyoltalommal kapcsolatban, látogasson el a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapjára, amely a következő linken érhető el.